Üdvözlet mindenkinek, csapjunk bele egy laborfeladatba. Packet Tracer nevű játszótéren fogjuk ezt elkövetni. Kompatibilitási dolgok véget mindenkinek az 5.3.3-as vagy újabb legyen. Újabb nem nagyon van tudtommal, de régebbi semmiféleképpen se, nehogy valami olyasmi legyen, mint amilyen órán is történt, hogy verzióütközés miatt nem hajlandó megnyitni a laboranyagunkat. Felhasználva azon IP cím alhálózatokat, amiket számoltunk, hozzunk létre egy hasonló topológiát, mint amilyet órán is vettünk. Ezt húzzunk be két routert, katt ide bal alsó sarok routerre, és mondjuk legyen két 2811-es, valamint húzzunk be négy switchet, egy, kettő, illetve nem is egy helyen, ne négy switch legyen, hanem legyen egy hub is benne. Erre majd, hogyha oda kerül a sor, akkor megmondom, hogy miért. Legyen itt mondjuk a negyedik egy hub. És húzzunk be pár végpontos eszközt, sima PC-k, legyen itt mondjuk, legyen bent egy access point is mondjuk, két laptop, és akkor tegyünk be még egy wireless eszközt, egy access pointot ide. Így. És túloldalra is tegyünk pár eszközt. Tegyünk ide egy szervert is. Itt is laptop. Jó. Még mielőtt megcsináljuk a kapcsolatokat, egy valamire biztos, hogy szükség lesz, hogy kicsit tuningolni a 2811-es routert, mert így ránézésre kevés a portja, úgyhogy az egeret fölé viszitek, akkor egy ilyen kis rövid listát ad nekünk az interfészeiről és azok állapotairól. Látszik, hogy fel van sorolva két Fast Ethernet és egy logikai VLAN interfész, hát a kettő fizikai port az nekünk kevés lesz, úgyhogy katt rá a routerre. Így virtuálisan kapcsoljuk ki őt, és akkor ezen modulok közül választhatunk. Mondjuk legyen két Fast Ethernet port, ez az NM kötőjel 2F 2W, így ki van kapcsolva, akkor csak így húzzuk fel a bal felső sarokba neki, és akkor oda ő ezt B-teszi nekünk, kapcsoljuk vissza a routert, első körben ezzel meg vagyunk, nézzük meg, hogy a túloldalon elegendőek lesznek-e az interfészek, hát itt sem, itt is csak kettő van, úgyhogy ennél is végezzük el ugyanazt. Szuper! Kapcsoljuk őt is vissza. És akkor építsük meg a kis fizikai is a topológiánkat. Erre a kis villámszerű gombra kattintsunk, ahol a kapcsolatokat lehet felépíteni. És nyugodtan lehet az automatikusat használni, mindegy a switcheknél is, hogy melyik portra melyiket teszi. PC-nek csak úgyis egy Fast Ethernet portja van, ott is lényegtelen. Viszont a laptopoknál, nézzük meg már, ha jól emlékszem, igen, neki alapból nem vezeték nélküli kártyája van, úgy adjuk hozzá ezt neki is. Kapcsoljuk őt is ki hasonlóképpen, mint a routert. Ezt a kis sárga LED fölötti gombot kell ehhez megtalálni, és ezt a
Az interfész kártyát így húzzuk ki belőle, akkor így eltűnik, itt feketévé vált, és tegyük bele Linksys Wireless adapterét, és kapcsoljuk be. Tegyük meg ugyanezt a másik laptoppal is. Láthatjuk, hogy ő közben már rá is cuppant az access pointra, majd a konfigurációt azokat később végrehajtjuk. Jó, kikapcsoljuk, kihúzzuk ide balra, és be a wireless. És visszakapcsoljuk. Jó. Ma építsük tovább a fizikai kapcsolatokat. Láthatjuk, hogy itt szaggatottal jelölte már nekünk ezt a kapcsolatot. Ez ugye azért lesz, mert itt különböző rétegbeli eszközöket kötöttünk össze, ezt sima egyenes kábellel jelöli. Teszi ezt azért, mert ugye patch kábellel kell, tehát magyarul fordítva egyenes kötésű kábellel kell őket összekötni. Két routert pedig ugye ők mivel azonos rétegben vannak, ezért alapértelmezetten őket keresztkábellel kell összekötni. Megjegyzem, hogy ma már ennek ugye nagy jelentősége nincsen, mert olyanok az interfészek, hogy fel tudják ismerni, hogyha az egyenes kötésű kábellel van, akkor is működne. De a teljesség kedvéért itt még az így jelölve van nekünk. Jó, csináljuk tovább őket. Jó, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor döntsük el szabadon, hogy melyik alhálózatokat hol fogjuk felhasználni. Teljesen mindegy, az kinek mi szimpatikus, mit hova helyez el. Nem számít, itt jobb oldalt van ez a kis text gombszerűség. Tudunk megjegyzéseket hozzáfűzni, én beszoktam írni, hogy topológia bonyolultságának megfelelően így elhelyezhetjük, illetve célszerű elhelyezni, hogy melyik alhálózat hol van, mert hogyha szimulációs dolgokat csinálunk, csomagokat küldünk innen oda, hogy akkor ne kelljen mindig megnézni az eszköznek a konfigurációját, hogy most ezt melyiket is hol állítottam be, mi is a címe, és a többi, és a többi. Tehát mondjuk legyen az egyes feladatból, azt választottam, hogy a 2-es és az 5-ös alhálózatot fogjuk használni. Még legyen itt a bal felső alhálózaton mondjuk a 2-es, neki a 192, 168.23.64-es hálózat lesz, és ugye az alhálózati maszk az a 27-es. Jó. PC-mnek a címe az legyen pont 65-ös, a másiké pont 66-os. Ezeket kézzel fogjuk beállítani neki, a másik esetben meg a routeren konfigurálunk egy DHCP szervert, és majd ő fogja automatikusan kiosztani, ugye azokat nem tudjuk így előre, hogy melyiket kap majd a laptopoknál, de ezt majd utólag pótolni fogjuk. Rendben. A routerem interfésze van még hátra, nekik ugye muszáj egy alhálózatban lenni, hogy ezek a gépek ki tudjanak úgymond látni a többi hálózat felé. Ez a router fogja biztosítani ezt az alapértelmezett átjárót, tehát muszáj ebből a címtartományból kiválasszunk egyet. Az általánosságban ezt úgy szoktuk, hogy mindig az adott alhálózat utolsó címét adjuk meg az alapértelmezett átjárónak. Ebben az esetben az nem lesz más, mint a
94-es, 94-re végződő cím. Ugye összesen 30 kiosztható címen van 5 biten, és van még a két speciális, ugye így jön ki a 32, az hálózat cím, ami maga a 64-es, és a 95-ös, ami ennek az alhálózatnak az üzenetszórási címe. Jó, akkor most már tényleg végezzük el a beállításokat. Katt rá a PC-nkre, config fül, utána itt az interfész alatt a fast ethernet, és adjuk meg neki statikusan 192.168.23.65-ös. Ő mindig az alapértelmezett alhálózati maszkot kínálja fel, ma megnézzük ugye, hogy az első byte-nak mi az első pár bitje, ez alapján ő ezt el tudja dönteni, de ugye mi nem ezt használjuk, hanem a per 27-est, ami valahogy úgy néz ki, hogy 128, 192, 224, ez a harmadik bit, tehát a megfelelő alhálózati maszkom az ez lesz, nem pedig az alapértelmezett C-osztály. Jó, ezzel, hogyha meg vagyok, akkor még katt itt a globál alatt a settingsre, és állítsuk be az alapértelmezett átjárót. Ugye mivel nem DHCP-n keresztül, hanem statikusan konfiguráljuk, fontos, hogy ezt is meg kell tegyük. Az pedig a routerem interfész címe lesz, az a 192.168.23.94-es, hogyha jól emlékszem. Ha ezzel meg vagyunk, akkor be is zárhatjuk a PC-nket. Most már mindenfajta komment nélkül megcsinálom ugyanezt a másik PC-n, ugyanebben az alhálózatban. Config fül, fast ethernet. 23.66-os, kijavítjuk az alhálózati maszkot, és beírjuk neki az alapértelmezett átjáró címét. Szuper! Még egy valami van hátra ebbe a kis alhálózatba, magának a routernek az interfészét felkonfigurálni. Ahhoz, hogy megtudjuk, hogy melyik interfészre is csatlakoztattuk ezt az alhálózatot, így finoman a kis pötty fölé kell vinni az egeret, és akkor ki fogja nekünk írni az interfész címeket. Hogy melyik slotban lévőt, az FA jelenti a fast ethernet, tehát is azon belül a nullás slotban az 1-es portra tette ő ezt rá. Tehát a config fülön az interfésznél a fast ethernet 0/1-es fogjuk felkonfigurálni. Itt kicsiben látható az, hogy milyen parancsokat kellene, hogyha konzolról végeznénk a beállításokat, ez majd hálózat 2-ben fog nekünk kelleni, most egyelőre nem. Jó, írjuk be az IP címét, 192.168.23.94, és nem az alapértelmezett, hanem 224-re végződő cím. Jó, és hogyha ez meg vagyunk, ne felejtsük el a portot felhúzni, katt rá itt az onra. Jó, ellenőrizzük le, hogy mit is csináltunk. Ha ez itt rögtön zöldre vált, akkor rendben van. Switchen még egy picit gondolkozni fog, mert futtat egy algoritmust, ami azt hivatott biztosítani, hogy urokmentes a topológia. Erről majd szintén később hálózat 2-ben lesz részletesen szó. Körülbelül egy fél perc, mire magához tér. Közben sikerült is neki. Végezzünk el egy alap tesztet, hogy működnek-e a harmadik rétegbeli elérhetőséget. Katt rá az egyik PC-re, azon belül is command prompt, és pingeljük meg a routerem interfészét. 23.94.
router, működik, pingeljük meg a szomszédot is, 66-tal, ő is működik. Ugye itt a ping előtt elment egy ARP kérés, ugye mivel a fizikai címét meg kellett tudni, az adott alhálózaton belül meg kell tudni mindig az eszközöknek, hogy kinek is kell azt címezni. Ugye az IP címek a harmadik USI rétegben szerepelnek, ők logikai címzést biztosítanak, de az, hogy valójában egy alhálózaton belül, pontosan mindig csak alhálózaton belül van lényeges szerepe a fizikai címzésnek, ezért ő elküldött a PC0-án első körben egy szórásos csomagot, amely a switchen fogadta, itt ezen a portján is mind a kettő másik portján is továbbította, és ugye csak az az oldal felett első körben a router, akinek az IP címe benne szerepelt abban az ARP kérésbe. Ő már úgynevezett unicast, tehát direkt címzésben válaszolt a nullás PC-nek, tehát bejött ezen a porton a router portján a válasz, és továbbította közvetlenül ennek, ebbe az irányba már nem jött le az ORP válasz. Pontosan mindig csak a kérés szórásos üzenet. Mert ugye azt nem tudja, hogy merre található, akinek meg szeretné tudni a második rétegbeli címét. Jó, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor én most ezt a kis videót itt meg is állítom, és akkor a többinél hasonlóképpen elvégezzük ezt a kis alapkonfigurációt.